Vörös Marti Mihály. Szózat. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar. Bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápol, s eltakar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned. Halnot kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt. Ez, melyhez minden szent nevet egy ezred év csatolt. Itt küsztenek a honért a hős Árpádnak hadai. Itt törtek össze rabigát, hunyadnak karjai. Szabadság. Itten hordozák véres zászlóidat, és elhúltanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi balszerencse közt oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzete hazán. S népek hazája, nagy világ, hozzád bátran kiált, egy ezredévnyi szenvedés kér éltet, vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért, s keservben annyi hű kebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, Erő és oly szent akarat, hiába sorvadozzanak egy átoksúly alatt. Még jőni kell, még jőni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jőni fog, ha jőni kell a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az ember millióinak szemébe gyászköny ül. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar! Ez éltetőd, s ha elbukál hantyával, ezt akar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell.